Éppen Tolna megye egyik jellegzetes ételét, a dombóvári dőri lecsót készíti az a 4 fős gyermekcsapat, amely részt vesz a Magyarország kicsi nagykövet elnevezésű országos versenyen. A versenyzők eddig még csak online ismerték egymást, először a főzés alkalmával állt össze a csapat. A résztvevők feladata az volt, hogy el kellett készíteniük egy, a megyére jellemző ételt, segítségül hívva egy példaképet vagy egy híres személyt. Velük együtt dolgozva kellett megalkotni azt az ételt, amivel a szeptember 30-án megrendezésre kerülő országos döntőn indulnak. Szeretnénk, hogyha Tolna megyében a gasztroértékeket tudnánk hangoztatni, hangsúlyozni, és emellett ugye a fiatalokat is tudjuk ebbe az irányba terelni és támogatni őket. Most itt éppen erről van szó. Szeretnénk készíteni egy lecsót, amely étel ugye mindenki számára nagyon egyszerűnek tűnik, és mindenki számára fogyasztható. Reméljük, hogy ez a tevékenységünk sikeres lesz. Ehhez segítenek majd nekünk itt a mögöttem lévő fiatalok. A főzés folyamatának és előkészületeinek gondos megtervezéséből a szülők is kivették a részüket. Az alapanyagokat és a receptet is együtt választották ki, a konyhában pedig mindenben segítséget nyújtottak a 4 Tolna megyei versenyzőnek. Közösen csinálunk mindent. Segítünk egymásnak. Persze az sem hátrány, ha egy olyan ételt készítenek el, amivel már találkoztak a diákok. Pont most főztem nemrég egy lecsót, és az finom lett. Nagy kihívás volt összehangolni a munkálatokat, de végül sikerrel járt a dolog. 4 különböző helyen van a háromatasé, meg a kis nagykövet, mégis együtt kell dolgozni úgy, hogy ők tulajdonképpen nem is ismerjük egymást, meg hát a szülők mi se ismertük egymást, és mégis így dolgozunk együtt, ki mit szervez le, mit hogy rakunk össze. Tehát ez így egy jó nagy feladat volt. A résztvevők először saját megyéjükben versenyeztek, majd megyénként a 4 legjobb gyermek az országos döntőbe jutva száll versenybe a Magyarország kis nagykövete és a Magyarság agrár, kultúr és sport attaséja címekért.